rohadt szódát! Tedd már le! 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 Kurva anyád! Templomevés, Szent Eledel húsvétkor. Hogy is mondják? Körülbelül egy 15 év az egészet fölemészteni a nagybarnos. Ja. Jó fogsorkör hozzá. Fülű örjönk, pusztítja a kertet. Fölvesz. Ne örjönk. Nem, be kell a bizonyíték, a rendőr nem fogja elhinni, hogy ő ütött meg bottal. Nem fog meg... Miért akartál rám támadni bottal, mondjan? Nem fog megütni. Apa, ne szólj egy szót sem, mert videót csinál. Csak így lehet visszafogni. Nem igaz. Ne szólj egy szót. Te meg hagyd abba a gonoszkodást, Gergő, hallod? Én nem gonoszkodok, én kentet szeretném megóvni. Hagyd abba, légy szíves. Ez neki Papa, hagyd abba, mert veszik föl videóra. Hagyd abba. azt is fényképet, hogy hogy néz ki. Nagyon szép kis növénykék vannak a kertben, így a természetes, így az egészséges, a biodiverzitást meg kell őrizni. Hát ez így szép, mondod! Ne ordíts! Ne ordíts! És röklámba is, hogy mit tudom én, hát néztem nagyba, legolcsóbb íz, ilyen nagyban csáruházakba, ugyebár ilyen tőkés, csulti, cionista, kapitalista, feudalista, vakarcs izékba, csüzlethálózatokba, ugyebár, úgy. Mit tudom én mondjuk, kapkodtam a fejem. Húsvét, a 800 forintos volt a legolcsóbb, meg 12 000 forint. Ányek 12 000 forintos is volt. Ányátok picsáját, nagyba majd elköltöm sunkára. Itt van. Mellé képzelem az ízt, mondjuk úgyse érzek ízeket, tehát nem mindegy. Ennyi. Még sunka alakja is van. Nem majd nagyba húsvéti sunkára küldök persze. Tehát főhérbor. És akkor nagyban így elkészítem a húsvéti, húsvéti WC ajtó kapcsolok. Nagyban úgy szövetemor. Szállj velem! Nagyban. Fekete volt. Itt finoman. Só. Az élet sója. Az élet sója. Élet só. Jó sósa. De. Finom. Nem. Utána ugyebár a 2 tojás. A héját is természetesen meg kell enni. Tehát nincs pazarlás. Így megpucogtatjuk. Nagyban. Fehely. 2 tojás, ez is mennyi? 60 forint 2 tojás van meg. Mi? Legfontosabb. Na tehát eddig stimmül. Fehérbor, ez főhérbor, 2 tojás, bors, só, és így dűn bele a jó kis szívapálinka az 53 fokos. Van buki.
Mehet, ez azért oda basszus lesz ám azért. Még egy, jaj, metró. Eddig nagyba ide. Csak közben így bontom, egy kis 4,2-essé volt. Nagyban szódabi karcsóna. Meg így mindenre úgy. Álljál már meg egy rohadtjuk baszó nénicédet, bazd meg. Nagyban. Szódabi karcsóna. Mindenre jó fog, csonterősítő, minden. Utána egy kis csaroma vele. Legyen egy kis buki, egy kis színezetje. De mégis azért húsvét, akkor legyen zöldellik minden, tehát ez nagyban tavasz színe. És akkor összekeverni. És azért még a legföntesebb, ez a legföntesebb egy csalapanyag. Finom, de... Az oda van meg a pálinka. És haj. Haj. Nem maradhat. Ez is haj. Ennyi. Na. Ortosista. Szíva pálinka meg a sör érződik. Eltalulja. És utána pedig. Jó, mellé húsvéti sunka. Ja. Finom. Markáns. Oda baszkrálós. Pálinka azért oda. Mit akarsz te? Mit akarsz te szárgatja? Mi a kurva? Mit akarsz te itt, te köcsög? Mi? Ma kinek küldök? Így? Hoztam önnek kólót. Kinek? Takarodjál ez a kurva anya. Megoldod, basszaj be. Hogy beszéled ide te buzolál gyerekek ez a szárgatyába? Nem mentem ma. Ki küldött ide tégedet? Ne hazudjál! Gammer nem fognak. Ki volt a tudományi? Melyik volt az? Melyik tudományi? Melyik azt a beszélt a tabányaiak? Azt mondja, nem a Gammer Bandi. Magamtól jöttem. Na akkor meg. És mit akarsz? Nekem te hülye századnak. Mit anyádnak? Szobla anyádnak? Te a kurva anyádba, még egyszer meglátom. Húzzál te köcsök. Ezt a passzába kurva anyádnak.